miért kell leszokni. Szevasztok, én Zeller vagyok, és 220 napja vagyok józan. Kaptam most nemrég egy ilyen kérdést, hogy miért kell leszokni. Többféle ilyen kérdést kapok, és az a helyzet, hogy nem kell. Nekem teljesen mindegy, hogy te mit csinálsz. Én a saját életemet szeretném jobbá tenni, és ezzel kapcsolatban osztok meg veletek tippeket, információkat, hogy ha esetleg valaki ebből el tud tenni magának valamit. Hogyha engem kérdezel, hogy én miért akartam leszokni, vagy hogy szerintem miért kéne egy embernek leszokni a káros szenvedélyeiről, akkor azért, hogy minőségi életet tudjál élni. Hogyha erre van igényed. Mit értek ez alatt? Minőségi élet alatt azt értem, hogy egészségesebb vagy fizikailag, mentálisan is, mert akár iszed, akár nem, a dohányzás, a piálás, bármilyen más káros szereknek a fogyasztása azért mentálisan is nyomot hagy rajtad, akár ki vagy te békülve ezzel, amit csinálsz, akár nem. Teljesen rendben van, hogyha te nem szeretnéd ezeket abba hagyni, mert neked ez így jó, őszintén szólva. Egyáltalán nem érdekel, hogy ki mit csinál az életével, saját életem érdekel, de a gondolataimat és a véleményemet azt megoszthatom itt az interneten. Én nagyon nem szeretek rabja lenni semmilyen cselekvésnek vagy dolognak, tehát hogy nekem ettől heróton van, ezt én nagyon meguntam így az életem során. Már csak ez a mozdulat, hogy ez egy ilyen kényszeres, hogy már nem is én irányítom, tehát hogy ettől is már így fejreálltam, tehát hogy nem. Én döntöm el, és én úgy döntök, hogy nem csinálom. Amúgy csak egy kísérletképpen mindenkinek ki kéne próbálni legalább egy fél évet az életébe, amíg nem dohányzik, nem iszik, mit tudom én, sokkal kevesebb koffein, mondjuk arról én se tudok nagyon lemondani, de igyekszem kordába tartani napi 2 kávéval. Érted, nem kell, de ajánlott. Az alvásod, gondolataid, minden, tehát egy kinyílik a világ. Most gondolj bele, minden alkalommal, amikor leülsz, hogy na most megiszok egy sört, meg most elszívok egy cigit, meg most jaj, amit már mondtam a más videómban is, hogy ahelyett mondjuk mit csinálnál, mire vágytál gyerekkorodban? Mi akartál lenni? Mit tudom én, bazd meg, sajtkészítő? Profi sportoló, vagy rajzolni akartál, vagy valami? Na minden alkalommal, amikor mondjuk így nap végén ezt így leülsz, és akkor hogy de volt, de szar volt, akkor mondjuk minden nap végén leülnél rajzolni egyet. Meg gondolom, most arra gondolsz, hogy de hát ugye 12 óra munka után, és én értem, én is leülök 12 óra pörgés után még este sokszor zenét írni. Bármi. És van olyan, hogy egyébként hullafáradt vagyok, és kurvára nem csinálok semmit, szóval ez is benne van, de hogy azért így józanul sokkal nagyobb a fókusz, és sokkal több mindent tudsz belerakni, szerintem az életedbe. Azt az időt, amit arra szánsz, azt szánhatod más dolgokra is. Úgyhogy nem kell leszokni, én kurvára ajánlom, mert nekem ez egy nagyon jó eszköz arra, hogy azokat a dolgokat megtegyem, amiket eddig nem tudtam megtenni. Ha érdekelnek még ilyen tartalmak, akkor kövess be, lájkold a videót, oszd tovább a videót. Sokat fogok még erről beszélni, mert van mondani valóm bőven, úgyhogy ha tetszett, akkor tényleg kövess be. Találkozunk a következő videóban, én Zeller voltam, szevasztok!